Speciális filmesek a Magyar Mozgókép Fesztiválon. Filmfesztivál a Filmfesztiválon. Így is nevezhetnénk azt a rendezvényt, amelyen a magyar speciális filmkészítők mutatkoztak be Veszprémben. A Magyar Mozgókép Fesztivál, azaz a mozgó történetében először fordult elő, hogy a speciális filmesek is képviseltethették magukat. Idén ünnepeljük a 10. évfordulónkat, így a Magyar Speciális Mozgókép Egyesület, vagy a Magyar Speciális Filmfesztivál is az idei évben lesz 10 éves, és mi erre nagyon készülünk számos programmal, és azért kimondottan örültünk annak, hogy a lehetőséget biztosított számunkra a Magyar Mozgókép Fesztivál. Az eseményen fogyatékossággal élő emberek által készített filmeket vetítettek, majd pódiumbeszélgetésen ismertették a speciális filmezés hátterét. A Magyar Speciális Filmfesztivál nem csak a magyarországi filmkészítők munkáit várja. Hogyha az ember eljön ezekre a rendezvényekre, vagy erre a filmfesztiválra, akkor néha úgy érezheti, hogy egyfajta ilyen világkörüli úton vehet részt, mert tényleg az Egyesült Államoktól, Iránon át Új-Zélandig gyakorlatilag most már nehéz olyan országot mondani, honnan nem küldtek be hozzánk filmeket. Magyar speciális filmesek nemrég az Egyesült Államokban szerezhettek tapasztalatot egy hasonló rendezvényen. Ott a speciális filmet, mint olyat, amire azt szoktam mondani, hogy egyfajta hungarikum, mert a speciális film, azt, amit a fogyatékkal élők által készített filmek, azt ott kint nem nagyon találtam. Ott azt láttuk, hogy egészen professzionális körülmények között, egészen professzionális stábok készítettek filmeket róluk, de bevonták őket nyilván, ahol lehetett, akár a készítésbe, a stábba is, meg ugye a szerepekbe is. Nálunk pedig egy egész más megközelítés van, hogy a fogyatékossággal élő emberek, akik azt mondják, hogy szeretnének filmezni, ők alakotnak egyfajta csoportot, és akkor egyfajta mentorral, vagy segítővel, vagy szakkörvezetővel próbálják elkészíteni a filmjeiket. És ez igazából csak nálunk van. A rendezvényen bemutatták a speciális filmezés 10 évének történetét, dokumentumait tartalmazó kötetet. A speciális filmek népszerűsítésére nagykövetet is választottak, Máté P. Gábor színész személyében. Nagyon sok film olyan, amit esetleg profik is megirigyelhetnek. Tényleg halálkomolyan mondom, mert kiderül, hogy sokszor tegyük fel egy autista, aki rendez egy filmet, teljesen másképp látja ugye a világot, és neki az a természetes. Miért gondoljuk azt, hogy mi gondoljuk jól? Nagyon mást látnak meg ők a világból, mint amit mi. Tamás Irodalmár. Egy autista filmes mentoraként már részt vett speciális filmkészítésében. Ezekben a filmekben, ami speciális alkotók készítenek, az érzelmek és a mondani való teljesen egyértelmű, tehát nem félreérthető. A szeretet az szeretet, a félelem az félelem. És ezeket a dolgokat olyan plasztikusan fogalmazzák meg a maguk képi nyelvén, hogy egyszerűen nem lehet nem érzelmileg bevonódni, amikor az ember egy ilyet néz. Ahogy néztem, úgy egyre inkább azt éreztem, hogy megy be a bőröm alá, mert annyira triviális dolgok azok, amiket megfogalmaznak bennük, de olyan elementáris erővel, hogy nem lehet elvonatkoztatni. Varsányi Ferenc filmrendező évek óta a speciális filmfesztivál zsűri tagja. Magam számára is ezek a filmek milyen katarzissal bírtak. Tehát én elkezdtem egy kicsit másként gondolkodni. Hazamentem a fesztiválról, és másként éreztem bizonyos dolgokkal kapcsolatban. Az életem egy picit megváltozott, a személyiségem egy kicsit alakult. És ezt annak köszönhetem, hogy ez az abból a kinyílt számomra. Az idei speciális filmfesztiválra augusztus 7-ig nevezhetnek fogyatékossággal élőkről szóló alkotásaikkal a profi filmesek, és szeptember 5-ig fogadják a fogyatékossággal élő filmkészítők nevezéseit. A fesztivált pedig november 26-a és 28-a között rendezik majd meg.